Most én nem akarok kölyögetni. Na. Akkor itt hagylak, ha sírsz. Nézd vele a gépbe. Jaj. Ki ez? Mondjad már azt, hogy... Na? Mondasz valamit? Mondd már azt, hogy... Na? Hogy hívnak téged? Mondjad nagyon lett. Na, pici. Mennyire várod az esti fürdést? Várod már az esti fürdést? Mondjad, apa, kameraérzékeny vagyok. Imádom, amikor vesz engem a kamera. De mondjál már valamit bele. Elnézést, maga mit szól a vietnámi háborúhoz? Van róla véleményed? Mondjál már valamit róla. Mindenkinek azt üzenem, hogy járjon a keze. Meg az, hogy jaj, egészség. Még egy egészség. Na, egyebet? Kezünkkel lapátoljunk. Na, sátán kutyája, mi ez a lélegzés? Elvegyítsek neked kaját? Hát, majd paprikás krumplit. Na, mit üzensz haza? Mit üzensz? Esz mindet? Akkor a kezeddel incsél. Köszönjél, jó? Ó, az. Mondjad. Integetsz a kezeddel? Sziasztok. Nem baj. Sziasztok. Meg a lábaddal is. Húzigálj a lábad. Na most így teleprofilból. Ó, de szép vagyok, Istenem. Valamit melléd rakok, hogy lássák, hogy milyen szép nagy gyermek lettem. Melléd rakom ezt a narancsága pálmát, jó? Pont akkor vagyok, mint a pálma. Hát ez már jó szín. Mama tudni tudja, hogy milyen nagy ez a pálma. Így. Na. Már a kedvenc játékban idehozom. És megismered. Ezt mindig megismerem. Megfogod? Várjál. Úgy. Ahogy szoktad, ügyesen. Bele kell akasztani a kezünket. Csak megpróbáljuk magunkat nem fűbe vágni majd. A kamerát elrakjuk. Így. Így. Na, megmutatod nekünk? Milyen ügyesen tudod? Na, megint. Mozgassad. Nem kell a pillangó. Pillangó. Mondok már.
Itt van ez a fityma is. Hogy hívjátok? Béla. Béla. A szememmel követem. Na, még egy erőt szeretnél hozzátenni? Még egy hapsi? Úr járlám. Na? Csinálj már, amit anyához utána. Hú, de szép mobiltelefon. Hú, de jó. Most már annyi videó lesz rólam, hogy ez valami csoda. Na, mondjad, kicsim. Igen. Jaj, de szép gyermek vagyok, mondjad. Igen. Hogy szépen nő a hajam. Jaj, de szép kis formás fejem van. Szeretném megfogni a kamerát. Na, mi újság? Jaj, mikor lesz már ennivaló? Hoppá, rotty. Berottyantottam. Hát, hangja volt, de nem tudom, hogy volt eleve. Anya, valamit kérdezzünk már a kislánytól, mert az interjú kérdések elfogytak. Odett. De nagyon szép, mondjad, ez a kamera. Igen. Lebilincselő. Most már ilyenkor nem vagyok képes semmilyen kommunikációra. Most nagyon kimerett a szemem. Igen. Kicsim, pislogjuk már egyet, mert kiszárad a szemünk. Fogd meg a csörgőt, fogta az imént. Igen. Így fogd meg. Azaz. Csörgessed. Azaz. Na azt mondja, ügyes vagyok, nem ütöm meg magam. Az imént se. Na. Azaz. Na kicsim, nem 3 kiló az csörgő. Jó, de én még azt tudja, hogy ott van a keze. Tudom. Dehogy nem anyád, mert készítem a jobb forgot. Mondjad. Jaj, majd rád. Jaj. Na jó, ez életveszélyes nekünk. Ez életveszélyes játék. Csak egyél apa. Anya szeretne mondani valamit? Én nem szeretném. De ez a videó megmarad az utókornak. Csinálna még egy höngetést. Anya teljesen átszellemült. Azt mondja, hogy... Na, puszíld meg a kamerát. Na, jó van, egyél, mert én meg elmegyek fürdeni.